az Unreal mai vendége Magyarország egyik legismertebb rappere, Street Fighter Kimbo, a Hanini Boy, az utánozhatatlan és egyetlen Lumen Prala. Üdvözlöm! Mindenki bassza meg. Egy félelmem van, a színpadon való befosás. Amúgy már megyünk? Megyünk. A Policáj című dalodban van egy sor, amire ott van egy kis megjegyzés is, hogy nem kamu. Amikor ugye azt mondod, hogy prostiknak tisztára mostátok az eurót. Hát, ez hogyan történt? Van 2 gyereked, igen? És ők már akkor születtek, amikor már nagyban ezt a rapstar életet élted. Hogy érzed, megváltoztatott benned ez valamit így a világ nézeteddel kapcsolatban, vagy azzal, hogy akár a zenéhez, vagy bármit szállsz? Kétszer átgondolok mindent, akár hogyha befektetésekről van szó. Például ott vettem észre, mikor régen mindig beugráltam a közönségbe. Aha. Azután följött egy 10-15 kiló, akkor azért nem, de egyszer így megpróbáltam, és előttem talán a Valmar lépett föl, aha, és nem vettem észre, hogy az első sorban 15-16 éves kislányok vannak, és beugrottam, és ráestem az egyikre, ilyen 102 kilósan, de úgy, hogy így volt, én meg így ráestem. És ott úgy utána így beparáztam, hogy bazd meg, ez az én gyerekem is lehetett volna. És hogy igen, és ezen izgultam, és utána, mert én is leestem, a mikrofonom elgurult, 10 000-es tömeg volt, elgurult, mentem a mikrofonom után, közben lábak itt mellettem, majdnem rám értek minden. És a kislány felállt, és elkezdett kimenni. Én törtem neki az utat, hogy ki tudjon menni, és utána derült ki, mert kerestem a lányzót, de nem találtam, meg ott a szervezőknek is mondtam, hogy ugye semmi baj, tényleg a mentőségnél, nem mondták, mentőségnél nincs senki, semmi baj. Bazd meg minden. Utána kiírtam ezt Instára, hogy bocsánat, akire ráugrottam, és akkor írt, hogy nem kapott egy pár másodpercig levegőt, de amúgy semmi baja, úgyhogy mondtam neki, hogy legközelebb ilyen fellépésre bejöhet ingyen, úgyhogy valamivel azért kompenzáljuk. És akkor most már nem csinálsz ilyeneket? Mostanában nem ugrok be, de meg az is eszembe jutott, hogy régen úgy beugrottam, mintha nem lenne holnap. Hát szaltoztam befelé, de csattantam is a betonon egy párszor. Ilyeneket például átgondolnék a mai fejemben. Hallották már a gyerekeid a zenédet, bármit? Szoktak is rá, kis táncikálni, de nyilván nem a lifestyle-t mutatom meg, mert hanem Policáj, a mentalitét, amiben nyilván van egy-két bassza meg ilyesmi benne. Ezek kemény sorok hangzanak el ezekben. Vannak benne, de ők még nem annyira értik, de hát figyelj, én otthon ugyanúgy eleresztek egy bassz meget, de mindig rám szól a nagyobbik. Így nem beszélünk, ő nem beszél csúnyán. Szóval attól függetlenül, hogy én csúnyán beszélek, a gyerek például nem beszél csúnyán, úgyhogy ez ma is így jó érzés, tudod, hogy most nem kell otthon cenzúráznom magamat. De akkor te otthon igazából nem Lumen Prala vagy? Hát nyilván nem Lumen Prala vagyok, de azért szoktam mondani a kifli, hogy ne praláskodjak, amikor nagy képű vagyok otthon is. Néha előjön belőled a Lumen Prala. Felhívott téged, amennyire tudom, az Unikumnak a feje, Cvak Sándor. Ennek mi a története, ez hogy történt? Ugye megcsináltuk a mentalitét zenét, és akkor van benne, hogy Unikum, kvalitét, jó. És akkor gondoltam, hogy meg kéne jeleníteni az Unikumot a klipbe is, és akkor vettem ilyen kis Unikum sátokát, és akkor azt szétosztottam, hogy a klipbe látni ott a rajongók között. Mondta egyik haverom, hogy hallod, én ismerek a Unikumból valakit, lehet, hogy meg kéne említeni, hogy ezért szponzorálják a klippet, vagy valami. És akkor gondolkoztunk rajta, eltelt 1 hét, 2 hét, egyszer csak felhívom. Mondom, hallod, Bárbi, inkább nem mondjunk semmit, mert Unikum, tudod, nagy neves márka, azért visszanyúlik több 200 év, és mondom, le fogják szedetni, vagy letiltják, vagy valamit csinálnak, kiszedetik belőle azokat a snitteket, mert már volt ilyen klipem, amiben kiszedettek dolgokat, másik cég. Mondom, hagyjuk a picsában, nem kell az amennyit adnának, az a pénz, nem kell, inkább legyen meg a klip. Aztán kiment a klip, másnap csörög a telefon, jó napot kívánok, az Unikumnak vagyok, a reklám, nem tudom milyen. Kezdődik. Az, hogy nagyon tetszik a klip nekünk, hallod, tényleg a főnök is mindenki nagyon oda van érte, nagyon köszönjük szépen ezt a reklámot, tehát a refrénben van, többször elhangzik, nagyon jó ez nekünk, úgy voltam. Jól letettük, másnap csörög a telefon, jó napot kívánok, Cvak Sándor vagyok, az Unikum tulajdonosa. Így voltam,
micsoda! Nagyon, is elkezdtem, nagyon tetszik, megmutattam a meetingen az összes munkatársnak, nagyon-nagyon tetszett neki, képzeld, milyen meeting lehetett ott szó, de alé. Mondta, hogy gyertek nyugodtan, vendégeim vagytok, megmutatom az Unicum, van egy ilyen Unicum múzeum, Unicumnak a történetét, minden, és akkor ott voltunk, nem tudom, 3-4 órát, meg levitt a pincébe, ahol az Unicumos hordóban van ténylegesen az Unicum, amit utána megveszel a poltba, ott érlelik, és hát ott kicsit, én nem vagyok nagy iszákos, én csak nyáron szoktam inni fesztiválokon, de amúgy így nem nagyon így buliba. És egyébként akkor Unicumot iszoltál? Megiszom az Unicumot, de mondtam, és kérdezte a Sándor is, hogy nagy Unicum rajongó vagy? Hát mondom, megiszom, de amúgy nem azt szoktam elsősorban inni, tudod? És akkor aha, mert ő nagy Fradis, nagy foci drukker vagy? Hát mondom, azt se. Mondom, ez költői szabadság. És akkor a végére tudod, iszogattunk, és akkor megittam, mit tudom én, 5-6-7 Unicumot, és a végére beszélt a Sándor a dolgokról, a történelemből, csak azt vettem észre, hogy így koncentrálok, hogy állva maradjak, azért úgy bevasszam, de láttam azért Sándor, és becsicsedett egy kicsit, úgyhogy így tök jól sült el az egész. De ha nem vagy nagy Unicumos, akkor egyébként hogy került oda a refrénbe? Na, úgy került oda a refrénbe, hogy kitaláltam a refrént, hogy unga mentalitét, állé, ó, és a rímet már kitaláltam, hogy kvalitét, állé, csak nem tudtam oda beilleszteni semmilyen szót, és még edzettünk egyik haverommal, és hogy tud németül, és akkor mi legyen az a szó, aztán valamit, amúgy németül se tudok, kiderülnek itt a turkisen. Mondta, hogy Unicum, mondom, ez kurva jó, mert a magyar, hogy van egy ilyen italunk is, Unicum, ezt érteni fogja mindenki, és akkor így kerül be. Ennek az Unicumos történetnek így a hatására itt a Pink Lemonade bárban készítettek nekünk egy Unicum alapú koktélt. Hoppá! Mi van benne pontosan? Az Unicum tonik és a titkos összetevő. És szeretet. Mindjárt, meg is nézem. Hú, amúgy elég. Érzed a titkosat? Elég jó. Nem, fogalmam sem, hogy a titkos, de amúgy nagyon jó. Street. Itt súgták, hogy a street burgert szeretném, azt mondták, hogy azt akarod prala. Egy adag hasábburgonyát fogok kérni szerintem. Milyen szósszal. Ketchuppal. Kit tartasz a legnagyobb magyar legendának? Akár mondhatsz egy még ma is élő valakit, vagy akár a múltból bárkit. Én kicsit későbbi korosztály vagyok, nem hallgattam Gangsta Zolit, tudod, mit tudom én, kazettáról vagy CD-ről, de inkább az életmódja, meg az ember. Találkoztam is már vele, de hogy szoktam nézni interjúkat is. Ő tényleg egy olyan, hogy amúgy kemény csávó, de amúgy meg kibaszott vicces, meg jó fej. Szóval nem az van, hogy kemény csávó, és akkor interjúkban így van, vagy minden, hanem egy jó fej, és ez ilyen példaértékű nekem amúgy. Most igen, azt kérdezted, hogy a rap. Ez mi a faszom? Neked a díszítés, ilyet félsz? Elhető, nem? Elhető? A Csula Ganggel kapcsolatban. Csula Gang! Jaj, de jó időszak volt. De annak vége annak az időszaknak egyébként? Aha, persze. Figyelj, ott azért voltak kemény videók, amiket ott a rajongói... Még olyanok is voltak, amiket nem tettem ki, és sokkal keményebbek voltak. Mindenki azt mondja, hogy éreztétek magatokat, hogy ez nem volt kis lelkiismeret, vagy féltél, vagy mi. Lófaszt, imádtam, ember. És mindenki ezen van meglepődve, hogy nem féltél, hogy valaki megsérül, és basszus nem féltem, mert nyilván akkor még nem volt gyerekem, és akkor Csula Gang, basszó, kézé. Ilyen voltam, hogy örültem, hogy van egy ilyen vírus, ami hozzám köthető, és ez az én hírnevemet növeli, és a rajongók saját maguktól csinálják, nem én kértem, egyszer se kértem meg őket. De várj, hogy kezdték el egyébként, mert ez akkor... Úgy kezdték el, hogy egyik házi buliba szétvertem a fejemen egy ilyen poharat, és ömlött a vér a fejemből, és a Csulának a tesója elkapta a telefonját, és akkor vérző fejjel belem mondtam, hogy Csula Gang! És akkor ezt kitettem, és mindenki elkezdte, hogy Csula Gang, és beugrott a bokorba, lefejelte a táblát, ezek voltak az általánosak, amiket nagyon sokan csináltak, és akkor csináltak extrákat is, kocsiból menet közben kiugrott, kocsiból lövöldözött pisztollyal, vasúti hídről, aminek ilyen a teteje, leugrott a nem tudom melyik folyóba, és közben ordította a Csula Gang, felgyújtotta a pólóját is, beszaladt tóba, ilyenek voltak, és ezek nem lettek kitéve. Mit nézel meg egy hamburgerbe? Rendelés előtt. Segít. Mikor is ezt mondtad. Tényleg? Sose értettem, hogy a nagy burgereket miért felfelé építjük. Ugye ez elkezdődött ugye a világban, hogy a nagy burger, akkor tényleg. Ez is nem tud elharapni. Miért nem szélességbe építjük, és akkor ilyen nagy széles
Tényleg? Mi a terved a jövőre nézve? Ja, hogy gyerekkoromra? Hogy akarsz megöregedni? Mindenképpen az a lényeg, hogyha a halálos ágyamon leszek, akkor azt mondjam, hogy ez komoly volt. Aha. Érted? Hogy az legyen, hogy hú, ezt még meg kellett volna csinálni, hú, ez izé. Itt is van a tetoválásom, hogy csináld most, ez ösztönöz, mert amúgy mindig szoktam halogatni a dolgokat, és ezt így magamra vártam. Hát figyelj, a rap utánra gondolsz, akkor én azt mondom, hogy a rapből befolyt pénzt be kell fektetni, és nem elkokainozni, meg mit tudom én, Louis Vuitton, Gucci faszom cuccokra, hanem Árrira költeni. Amúgy neked milyen gyerekkorod volt? Nekem jó volt nagyon. Falun nőttem fel, kertes ház, gyerekkorom teljesen kiegyensúlyozott volt, szüleim még mindig együtt vannak, úgyhogy igazából teljesen jó volt. De az tényleg ez a falun élés, azt szerintem nagyon jól meghatározza, hogy az egy kicsit lelassultabb, nyugodtabb légkör. Milyenek voltak a legeslegelső dalok, amiket csináltál? Emlékszel még akár sorokra belőle? 12 éves koromban, boom, haha, robban a bomba, MC Göte, az volt a nevem régen, a mikrofont fogja marokra, meg ilyenek voltak, meg hogy spanokkal lógás, itt a nyár, sok kis csajozás, itt a nyár, ilyenek voltak. Ezek megvannak még valahol? Ezek sajnos nincsenek, talán van egy CD-m, amin egy darab rajta van, sajnos ezek nincsenek, és ezt nagyon bánom, hogy ezt így nem tettem el ténylegesen, hogy akkor most kiírtam CD-re, és akkor ezt így elteszem a jövőnek. Meg tudom, mit bánok még, hogy amikor a gyárban dolgoztam, akkor így gondoltam, hogy ilyen gondolataim voltak akkor is, hogy kéne lőni egy képet, hogyha majd befutok, akkor majd ki tudjam tenni, hogy ez milyen menő. Ez a két kontraszt, és az meg nem csináltam ott soha képet. Melyik dalodra vagy a legbüszkébb? Amelyik a legtöbbet ment a policájra amúgy. Tudod, nyilván mindenki azt mondja, én magam csinálom a dalokat. Aha. Faszomat? Nem. Azért csinálom a dalokat, hogy kibaszottul befusson. Aha. És arra vagyok a legbüszkébb, mert azt futod be a legjobban. Mindenki bassza meg. Jó, jegyzőjük meg is. Köszönjük szépen. Így szoktak a pincérek? Szóval a Mambo című dalodban van egy kedvenc részem, amit nagyon szeretek, egy kis passzus, amikor azt mondod, hogy 15 millával tartozol a seggfej, meg lesz baszva a segged, 5-ért visszaszerzik a szervek, 10-ért elássák a tested, kifli, elbasztam, de ígérem, visszaszerzem. Szerintem ezek a vége nagyon szép, hogy ugye kifli, aki a szerelmed, feleséged, neki megígéred, hogy visszaszerzed ezt a pénzt, és így van egy ilyen belátás is ott a végén, hogy elbasztátok. Szerintem ez egyrészt szép, másrészt nagyon konkrét dolgokat mondasz itt, tehát hogy nyilván ugye konkrét összegek hangzanak el, meg konkrét állampolgárságok, hogy visszaszerezted ezt a pénzt? Nem. Hát figyelj, ez úgy volt, hogy befizettem egy lakásra, ami nem épült föl a mai napig. Aha. És így vagy úgy hivatalosan lesz ez megoldva. Van olyan verziód vagy sorod, amit nagyon szeretsz? Hát, igen. Ezt a belga inspirálta ezt a sort, ez szinte nem Mambóban van. Azt így átírtam kicsit, hogy mi van veled, baszod, izzad a faszod, nyugdíjas vagy, de a picsádat adom. És ezt annyira szeretem a fellépéseken elnyomni, mert annyira prostó geci, szar, hogy felülapon fellépek, és akkor nem értik az egész fellépést, 50-60 évesek ott hátul, meg a szülők se, a 40 évesek se. Nem értik, hogy mi történik ott délután 7-kor. Én azokat a fellépéseket szeretem, mikor beülünk utána a kocsiba, és történt valami. Nem csak a fellépés történt meg, mert én azt átélem több százszor, de mikor olyan történés történik, hogy a csávó elalszik a korláton, és akkor ezt így meg tudjuk utána beszélni, vagy hogy csaj az én zeném alatt kever a csávónak, ott ez szinte már elsősorban, meg beesik a tulaj a másik szobába. Egy félelmem van, a színpadon való befosás. Mi volt erre bármi példa, hogy ez nem volt példa, csak ez ilyen rémálom. Mi alapján választasz ruhát magad? Hát az alapján, amilyet az Áril ad. Akkor bármit adna az Áril, felvennéd? Mindent. Az Áril az kurva jó, mindent felveszek. De azt amúgy el akarom mondani, hogy például az Áril ruhát azt közel se azért hordom, mert szponzor vagy ilyesmi. Alapból ez úgy történt meg, hogy nekem a grafikai cuccokat csinálta a Janó, és felkeresett még 2019-ben, hogy hát figyelj, lenne egy ilyen márka, amit mit csinálunk. Mondom, jó, megnézem, azt hittem valami szar, tudod.
Tényleg azt hittem, hogy szar, és csak azért mentem bele, mert haver volt. És akkor találkoztunk a West End előtt, és akkor mutatja a pólót, megfogtam, ennek kurva jó anyaga van. Aztán mondja a csula, hogy hallod, mikor ezt elköszöntünk, odaadta a ruhát, hallod, én ezt láttam már ezt a ruhát ilyen ismertebb embereken, és mondom, igen, akkor ez ilyen komoly. És akkor onnan kezdve így kezdődött el így a közös munka, ami mai napig ilyen haveri. Mitől lesz szerinted egy dal jó? Egy alapzene szerintem attól lesz jó, így most így ezre egy repre gondolok, kevés hangból olyat tud csinálni a producer, ami megragad a füledbe. Szóval, hogy nem kell telíteni, hogy jobb lesz még 100 sávból összerakni, hanem minimális sávból egy olyat összerakni, ami megfogalmazhatatlanul megragad a füledbe. A szövegekben meg olyanokat kell írni, ami megtörtént vele, tudsz azonosulni vele, mégis kell ilyen kis, amiket tudod, hogy kiabálni fog a tömeg. Aha. És ez nagyon nehéz. Tehát jó a skandálhatóság? Nem a skandálhatóság, hanem a verzébe egy szó, ami kicsit kiáll, és azt meg kell úgy érezni, például Maradona, Diego Maradona, ez például, vagy mi a faszom, ez techno. Mit mondanál annak, aki most akar elkezdeni rappelni, vagy bármit csinálni? Van bármilyen tanácsod a új generációnak? A sok gyakorlás az elején mindenféleképpen minden nap gyakorlás. Volt, hogy napi szinten tényleg ilyen 8 órát gyakoroltam. A gyakorlás alatt írod a zenét, és közben lehet, hogy nem jön semmi. Aha. Mit tudom én, a felénél tartasz a zenének, és lehet, hogy nem jön új sor, lehet, hogy nem tudsz írni, de az elejétől a végéig újra és újra végignyomod, hangosan. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Szívesen, kurvára. Ti pedig írjátok meg, hogy kit hívjunk meg legközelebb, a helyszínt pedig köszönjük a Moszkván lévő, Zingben lévő Pink Lemonade bárnak. До свидания. До свидания.